Ha elértünk ahhoz a célunkhoz, amit a vállalattal együtt kitűztünk, hogy a vállalat területén keletkező zöld és szerves hulladékokat a komposztor technológiával prizmába telepítve feldolgoztuk, kész komposztot kaptunk, sőt egy olyan komposztot kaptunk, amit mindenféle rostálás meg egyéb nélkül fel tudtunk használni. Ezt így arrébb tesszük, hogy ott folytassák tovább a tevékenységüket, és hogyha ezzel megvagyunk, akkor itt alul már komposztot kell, hogy kapjunk. Kitermelés során lesz a komposztba giliszta, ezzel semmi gond nincsen. Valójában úgyis az a cél, hogy legyen a talajba, meg a komposztba mindig giliszta. Ott van benne a giliszta, ahogy említettem is. Teljesen ledolgozta. Ugyanaz az eredmény, mint telepen, illetve más helyen is. Mire lehet használni a komposztot? Most ezt mutatjuk be először is, ültetéshez, virágosításhoz. Ezt az év bármelyik szakában meg lehet tenni. Kivéve a telet, még nem vagyunk télbe. Ez díszítésre még igen jó lesz. Úgy, hiszem a lapátot, és akkor. Tehát egyszer van a virágosítási lehetőség a komposzt felhasználásnál, van a időszerű most a fásítás. Fásítási programban akkor vegyünk mi is részt faültetéshez. Tehát az ültető gödröt komposzttal javítjuk, hogy így egyszerre a növény, a fa fel tudja majd venni a tápanyagot. Úgy, és akkor van a fa komposztálása, ami azt jelenti, hogy a fának a tövéhez fogjuk leborítani a komposztot. Nem ezt a fát, mert ez kapott alul komposztot, ott van egy fa, a legközelebbit fogjuk megkomposztálni. Úgy. A prizmát visszatakarjuk. Ha továbbiakban szükség van a komposztra, akkor lehet belőle szépen kitermelni. Még úgy is hátra van a téli ráetetés, a téli takarás, ami azt fogja jelenteni, hogy még egyszer a vállalat területén fog történni egy fűnyírás és egy ágdarálás, és a kettőnek a keveréke azzal az előkészített fűnyírással, félkész komposzttal, azzal lesz letakarva a prizma télére. Tehát úgy fogunk belemenni a tavaszba, és ez télen is dolgozni fog, érni fog a prizmánk. Ami termékeket tudunk a prizmából kinyerni, az maga a komposzt, a komposztoltó. Ha a tetejét szedtük volna le, ahol a giliszták tömegei vannak, az képezi a komposztoltót, az arra való, hogy komposzthalmot tudjunk begyorsítani. Tehát közel egy éve kezdtük, olyan komposztot nyertünk, amit nem kellett rostálni, azért, mert ugye amikor tavaly telepítettük, akkor bemutattuk, hogy hulladékmentesítettük, tehát kiszedtük belőle az oda nem illő nájlont, szemetet, üvegdarabokat, konzerves dobozt kivettük, tehát csak tiszta anyag került lekomposztálásra, illetve itt lehet látni, itt vannak benne giliszták, ezt is kicsomagoltuk a horgász szeretőknek, tehát akik meg lehet nézni. Igen jó, igen szeretik a horgászok, mert azt mondják, hogy fogós giliszta.
Illetve a kondicionáláshoz, illetve komposztoltáshoz a komposztlé. Tehát ezeket a termékeket tudjuk előállítani a technológiával. Lehet, hogy apróságnak tűnik ez a program, de nagyon fontos. Két dolog miatt fontos. Hál' Istennek a cégcsoport az a jövőbe is akar befektetni, a környezetvédelembe is. Nyilván a saját keretein belül, de ez a projekt arra jó példa, hogy ha nem is kötődik szorosan a gyártáshoz vagy egyebekhez, azért jó dolgokat lehet csinálni. Tehát ez az egyik. A másik pedig persze, hogy gond a szerves hulladékkezelés, nálunk is. Ezt meg kiválóan megoldja ez a helyzet. Tehát igazándiból mindenki jól jár vele.